Sziasztok! Ma farhátot fogunk készíteni krumplival. Na, kezdjünk is hozzá. Elsősorban itt levágjuk ezeket a kis hályos részeket, vagy bőrdarabkákat inkább. Összevágjuk ilyen kisebb kis falatokra, mert azért ne komolyan cubákok legyenek benne. Ez egy nagyon finom kaja. Sok vélemény van róla, speciál, én nagyon szeretem. Jól elkészítve. Szerintem egy isteni fogás ez. Édesanyám ezt anno úgy elkészítette nekünk, hogy gyerekek voltunk, hogy azt mondtam, hogy a legjobb kajának, a legnagyobb minőségű kajával felér. Kedvenceim közé tartozott ma is. Szeretem ezt sütve. Sütve is nagyon finom húslevesnek elkészítjük. A farhátat ugyanúgy, ahogy szoktuk a húsleves készíteni. Sok jó, sok zöldséggel, aztán megfőtt, kivesszük, kis fokhagyma, kis borsrá, kis ételézesítő. Krumpli mehet a tepsi aljába hozzá, egy fokhagymáson ez kisütve, isten. Kaja, amiről beszélünk, meglássátok, milyen jól fog kinézni, és nagyon finom. Ajánlom, tudom, nagyon olcsó és finom. Ezt a falos részét, ami van a farhátnak, azt én el szoktam távolítni, mert én nem szeretem. Valahogy az nekem nem adja. Úgyhogy ezeket a kis bőrkéket, amit leszedünk, mondjuk jó, hogyha már nagyobb tömegnél csináljuk, most is én is egy olyan kb. 2 kilóból készítem, akkor azt ki lehet sütni. Egy kis ételézesítő, ez finoman, ropogósan kisül, az isteni finom. Ezeket nem tudom mondani, hogy ezeket a tüdőket, ezeket távolítjuk el. Közben mutatom, itt már össze is vágtuk a farhátat. Vágunk fel hozzá vörös farmát. Nekem a pörköltök alapján a elkészítése mindig a jó sok hagyma, az elegendő hagyma. Valójában kell hozzá, meg zsír. Nem szeretem az olajjal főzött. Tudom, egészségesek, de sokkal finomabb, hogyha zsírt teszünk hozzá. Most is azzal fogom készíteni. Úgyhogy lehet kevés pénzből finomat enni. Hát ez már is megy kb. Ez egy ilyen 2 kilónyi farhát, ehhez én raktam 3 jó nagy farmát. Egy ilyen ököl nagyságot, úgyhogy nem kevés. Ezt már bele is tesszük egy fazékba, egy lábosba, ki hol ismeri. És akkor ezt üvegesre pároljuk. Itt már párolódik is a vörös hagyma, amihez tettem egy 2 kanálnyi sertőzsír. Na itt már párolódik is a kis hagymánk. Erre még tettem egy csipet sót, mert könnyebben üvegesre fog kirúgatni a hagymánk. Ezzel meg is volnánk. Rátesszük az összedarabolt farhátat. Így, és akkor most befűszerezzük. Került rá most fűszer, paprikával összekeverjük. És akkor ezt már fel is lehet önteni vízzel. És akkor ebben az állapotban került rá fekete bors és étel ízesítő. Na, ezt szépen egy kis közepes lángon főzögessük. Ha felfőtt, teszünk hozzá a sűrített paradicsomot. És még föl, addig elkészítsük hozzá a köretet. Én főtt burgonyával fogom ezt most készíteni. Nos, és kezdve már én
megpucoltam a burgonyát, össze is zsaraboltam, jól lemostam háromszor, ez felrakom enyhén sós vízbe főni. Közben a pörköltünk is fővöget. Na, ez isten ilyen fővöget, fő a krumplink is. Hát aki mondjuk szeret a csípőset, az tehet bele csípős paprikát, zöldelős paprikát. Én most azt mellőzöm, mert a gyerekek nem nagyon bírják a csípőset. Elkészült a pörköltünk, nagyon jó néz ki, nagyon finom lett. És el is készült. Mindenkinek jó étvágyat kívánok hozzá. Sziasztok!